Tisztelt barátaim és tanítványaim! A kobosz tanulást a kobosz hangolásával kell kezdeni, és egy-két általános dologgal arról, hogy hogyan is lehet vagy érdemes játszani a kobzon. Hát az első, hogy nagyon nem szeretem, hogyha ide lóg a ujjam, a pulóverem ujja, éppen ezért ezt felszoktam tűrni, valahogy így. Azért, mert belezavar, főleg a gomb belezavar a húrokba, és ugye ez mindenféle buta hangot adhat ki. A koboszt régebben lúttollal pengették, manapság erre mindenféle megoldás van. A legjobban elterjedt megoldás az, hogy kiki különböző műanyag flakonokból kivág valami pengetőt. Az a jó, hogyha ez a pengető ez eléggé rugalmas, nem túl kemény. Ez a pengető például alapállapotban egészen jó, és szeretem, ez valamiféle ilyen öblítős flakon volt. De hogyha már nagyon sokat játszott vele az ember, akkor már nem nagyon szeretem, azért mert fölmelegszik, és olyankor ilyen görbén marad az egész, és gyakorlatilag nem lehet vele pengetni. Sokan vannak, akik gitárpengetővel pengetnek. A pengetőt alapból így fogták, tehát a hüvelykujjunk és a középső ujjunk közé fogták, és a mutatóujjunk az szabadon libegett, tehát ilyen módon lehet pengetni, ahogy ezt látható is most a képernyőn. Hangolás. Alapvetően kétféle tradicionális hangolás van a koboz esetében. Az egyik az úgynevezett G-D-G-C hangolás, itt most a mély hangokról mentem fölfelé. A másik egy kvinttel följebb van, D-A-D-G hangolás. Ez az utóbbi, ez a D-A-D-G hangolás, amelyen többen is játszanak és sokan játszanak. És ezen kívül alapvető dolog az, hogy a koboz esetében nagyon sokféle hangolás létezik, vagy legalábbis két-három alaphangolásnak van többféle variációja. Az általam használt és az általam javasolt hangolási módot végül is a boldogult emlékű Kobzos Kis Tamástól tanultam. Ez pedig a Paun Vasil kobzos által használt hangolás. Ez tulajdonképpen ennek a D-A-D-G hangolásnak egy változata, mert hogy nem D-vel indul a legmélyebb húron, hanem E-vel indul. E-A-D-G, ami kicsit hasonlít a gitár alsó négy húrjára. Sokan azt mondták, hogy Paun Vasil azért használta ezt, mert hogy ő elvileg, vagy nem vagyok benne biztos, de így olvastam, hogy korábban gitáros volt, talán basszusgitáros, és ugye tudjuk, hogy a basszusgitár alsó húrjai is talán egy vagy két oktávval mélyebben, egy oktávval mélyebben idézik a gitárnak a húrjait, és hogy ő ezt ezért gondolta így. Én úgy gondolom, hogy akár ezért, akár azért, ez egy szimmetrikus hangolási forma. A szimmetrikus hangolási formának pedig van egy nagyon-nagyon komoly előnye, az, hogy bármit egy kvarttal arrébb bármikor el lehet játszani, legfeljebb egy-két húr nem fog megszólalni. Tehát könnyedén lehet transponálni akármilyen dallamot, vagy akármit gyorsan egy húrral lejjebb vagy följebb, egy húrral, egy kvarttal lejjebb vagy följebb. Ez olyan komoly gondot nem okoz a kobzosnak az életében. Hát kérem, nézzük meg, hogy hogyan hangolunk. Az alapvető hozzáállás az természetesen, hogy a kobzos az tudjon hangolni fülre is. A kvart az egy eléggé szép, tiszta hangköz, ezt elég könnyű fülre is behangolni. Van viszont a koboznak egy nagyon érdekes formája, ez a tört nyak,
sajnálatos módon a tört nyaknak van egy olyan következménye, hogyha hangoljuk, ha húzzuk fölfelé vagy lefelé a húrt, akkor nem folyamatosan megy fölfelé, hanem időnként szeret ugrani egyet. Azért, mert nagyon keményen ráfeszül erre a törésre itt a húr, és ő éppen ezért időnként szeret ugrani egyet. Tehát nem teljesen jó a hangolás, nem könnyű hangolni a kobzot. Van egy olyan mondás is, hogy a kobzos az a ideje fele részében hangol, a másik felében pedig hamis hangszeren játszik. Ennek ellenére be kell hangolni, méghozzá sokan nagyon érzékenyek erre. Hát én a hangolást nem fűre csinálom, hanem egy ilyen hangoló gép segítségével oldom meg. Ugye ez egy pár ezer forintos gép, ez bizony eléggé nagyban megkönnyíti a hangolásnak a elvégzését. Tehát most akkor, ja igen, és még egyet a húrozásról. Tehát ez a húrozás, ez azt jelenti, hogy ez lenne a legalsó húr, utána ez, utána ez. Az eredeti húrozás az általam igazából kicsit követhetetlen módon összekevergetett különböző basszus húrokat, még a magas hangok esetében is belekevergetett, ami tekintve, hogy én klasszikus zenét is tanultam, számomra ez valamiért nagyon követhetetlen volt. Tehát itt ezek a húrpárok pedig nálam a felső kettő az prímre van, tehát ugyanazt a hangot adják, prímre van felhangolva. Az alsó kettő viszont, hát az egész így egy oktávval magasabb a gitár alsó négy húrjánál. Az alsó kettő viszont végül is, hogyha ezt így szólaltatnám meg, akkor egy eléggé magas zengést adna, és azért, hogy legyen egy kis basszus is a játékba, ezért ezeket ilyen oktáv párhuzamra állítottam be. Felső A mellett megszólal az egy oktávval mélyebb A hang is. Ez a basszus A hang, ez bizony már a gitárnak az A húrja. És ugyanúgy a felső E mellett megszólal egy mélyebb E húr is, ami szintén a gitárnak az E húrja. Hát kérem, hogyan lehet ezt egyáltalán behúrozni? Az alsó E húr, ez a gitárnak a E húrja, és a fölötte levő E húr, a fölötte levő oktáv, ez is egy gitárhúr, a gitárnak a D húrja egy szekunddal megemelve. Az A húr a gitárnak a A húrja, és a fölötte levő A húr, ez szintén egy A húr, ez nem más, mint a gitárnak a G húrja egyel megemelve. Az utána következő húr, az a D húr, két darab D húr, ez pedig a gitárnak az E húrja egyel leengedve, egy szekunddal leengedve. És az ezután következő magas G húr, hát ilyen húr a gitárban nincsen, és ha a gitár E húrját én fölemelném erre, kis terccel megemelném, én úgy gondolom, hogy ez már nem lenne igazából egészséges. Tehát erre mindenféle trükköket szoktunk csinálni. Én többek között szintén a Kobzos Kis Tamástól is kaptam egy ide való húrt egyszer, és egyszer azt hiszem egy uthúrt kaptam még a Fábri Gézától. És azóta is ezekkel játszom. Kicsit hallatszik is, hogy nem egyforma a két húr, tehát nem pontosan ugyanaz a gyártó gyártotta, vagy ugyanahoz a hangszerhez gyártották. De hát ez igazából nem is olyan nagyon nagy baj. Hát akkor kezdjük el a hangolást. A hangoló kulcsok eredetileg fából vannak. Ugye, ami tekintve, hogy itt is ugrik, meg még a kulcsok is ugranak, ez bizony még tovább nehezíti a hangolást. Hát én kicseréltettem egy hangszerkészítővel ezeket a kulcsokat, és ezzel egy kicsit könnyebb így a dolgunk. Valószínűleg ezt minden hangszerkészítővel meg lehet oldani.
Húzós Kis Tamás azt tanította nekem, hogy úgy könnyű hangolni, hogyha följebb lőjük egy kicsit, és onnan próbáljuk leengedni. Hát a gyakorlatban ez sajnos mindenféle módon sikerül, hol föl, hol le, hol másféle módon. Hát így készen is volna.